3, 2, 1. Üdvözlünk a Power Projekt podcastjében. A Power, The Portrayal of Women Athletes in Sports Media, egy Erasmus plusz sportprogram által támogatott nemzetközi kezdeményezés, amelynek célja a női sportolók méltányos, kiegyensúlyozott és sztereotípiától mentes megjelenítésének elősegítése a sportmédiában. Mai adásunkban a női sportolók médiabeli reprezentációjáról, az intézményi felelősségről és a sportirányítás szerepéről beszélgetünk. Arról, hogy milyen hatással van a média a sportkultúrára, a példaképek láthatóságára és a női sport fejlődésére. Vendégünk Kolbenhelyer Zsuzsanna, a Magyar Jégkorong Szövetség elnöke, aki sportolóként 6 világbajnokságon vett részt, sportvezetőként és döntéshozóként pedig átfogó rálátással rendelkezik arra, hogyan lehet rendszer szinten támogatni a nemek közötti egyenlőséget a sportban. A média megjelenéstől kezdve az utánpótlás nevelésen át egészen a hosszú távú stratégiai gondolkodásig. Tarts velünk és hallgass meg, hogyan járulhat hozzá a sportirányítás és a tudatos kommunikáció egy igazságosabb és befogadóbb sportkörnyezethez. Sok szeretettel köszöntelek, Zsuzsi, itt a podcastben. Köszönöm, hogy eljöttél, mert nagyon fontos, hogy te elmondd a tapasztalataidat egyrészt sportolóként, másrészt sportvezetőként, harmadrészt női sportvezetőként ebben a témakörben. Az lenne a kérdésem, hogy mi volt az első alkalom, amikor te találkoztál azzal a felvetéssel, hogy lányként egy olyan sportágban, ami igazából a férfiak sportja, sőt, akkor még egyértelműen csak a férfiak sportja volt, te elkezdtél tevékenykedni, ugye itt a jégkorongról beszélünk. Köszönöm szépen én is a meghívást, és nagyon örülök, hogy egy ilyen kezdeményezésnek a részese lehetek, mert azt gondolom, hogy ez borzasztóan fontos a női sportolóknak, de a női sportvezetőknek is, hogy minél láthatóbbak legyünk, ez a legjobb szó talán. Nekem először sportolóként nyilván könnyű, de nem könnyű dolgom volt. A könnyű alatt azt értem, hogy azzal, hogy az első női igazolt játékos voltam, nyilván övezett egy komolyabb érdeklődés. Volt olyan, hogy címlapon voltam emiatt. Hány éves voltál ekkor? 13 vagy 14, azt hiszem, és akkor nem tudom, hogy szabad-e mondani az újságnak a nevét, a Nőklapjának a címlapján jelent meg rólam egy kép, egy jégkorong fejvédőben voltam, tehát egyértelmű volt, hogy egy kislány van egy fejvédő rácsa mögött, és hát utána is többször jelent meg rólam cikk, pont emiatt, hogy ugye nagyon egyedi volt az, amit csináltam, de ettől függetlenül azt látom, hogy azért még mindig nagyon-nagyon messze vagyunk attól, hogy ez kiegyenlített lenne, hogyha mondjuk a férfiakat nézzük, férfiakat, nőket nézzük, hogy milyen arányban jelennek meg mondjuk a médiában. Hát nagyon-nagyon nagy a lemaradás. Te tudtad valamire használni ezt a szenzációt, és ezt a legjobb értelemben vett szenzációt, hogy te első leigazolt női játékos voltál, aki a fiúk között kezdett el játszani. Olvastam nagyon, nagyon aranyos kis történet, hogy a srácok, akikkel elkezdtél edzeni, ők tulajdonképpen védtek téged azok ellen, akik mondjuk az ellenfélnél játszottak, és nem tudták, hogy te lányként vagy ott a pályán. Nyilván ez most már egyáltalán nem játszik, mert hát ugye ez a sportág is elindult abba az irányba, hogy világbajnokságon azért ott nincs ilyen, hogy bárkire is vigyázunk, ráadásul most már lányok játszanak lányok ellen, de szóval tudtad te akár a mai napig a pályafutásodban sportolóként vagy sportvezetőként azt felhasználni, hogy te ismerté váltál azáltal, hogy első voltál, és nőként egy kicsit mindig is azon dolgoztál, hogy segítsd a sportágat, és a hölgyek szakmai vezetőjeként kifejezetten ezen a területen dolgoztál évekig. Valószínűleg nem használtam én azt
ez ki azért eléggé. Tehát az én személyiségem sajnos nem annyira alkalmas erre, tehát én nem vagyok jó az önreklámozásban, most is egyetlen social media felületem van, azt is elég korlátozottan használom, tehát valószínűleg, hogyha az én személyiségem egy picit másmilyen lenne, tehát én jobban élvezném azt, hogyha én reflektorfényben vagyok, akkor valószínűleg ezt jobban ki tudtam volna használni, így azért annyira nem. Tehát én amikor a női válogatottaknak is a menedzselését átvettem, ugye amikor visszavonultam a válogatottól, nekem most is egyetlen komoly motivációm volt erre, és az volt, hogy én szerettem volna, hogyha az utánam jövő generációnak könnyebb dolga van, és tényleg jobban tudnak a sportra, a játékra fókuszálni, és nem pedig egyéb dolgokkal kell megküzdeniük. Itt értem azt, hogy mikor mennek edzésre, ugye mi este, nem tudom én, 10-től 11-től jártunk, igen, kapnak-e jeget, kapnak-e a szövetségtől felszerelést, akár csak a mezekre gondolok, vagy a ruházatra, tehát hogy ezek még az én utolsó világbajnokságomon is, az 2011-ben volt, mi magunknak vettük meg a ruhákat, tehát gyakorlatilag ugye az még pont a TAO előtti utolsó év volt, illetve hát ugye a felnőtt sportra nem is lehetett ugye a TAO-t használni, és gyakorlatilag mi mindent magunknak finanszíroztunk, tehát hogy az én célom az volt, hogy hogyan tudom a következő generációnak könnyebbé tenni ezt, hogy ne kelljen mindenért tényleg megküzdeni. És vissza is tértünk a média megjelenésekhez, mert ugye ez egy állandó kör és egy tyúk tojás probléma, hogyha van média megjelenés és van média figyelem, akkor nagyobb az esély arra, hogy támogatók, szponzorok vannak, hogyha több támogató vagy szponzor van, akkor könnyebb helyzete van a sportvezetőnek, illetve a sportolónak, mert jobb körülmények között tud edzeni, akkor jobb eredményeket tud elérni, akkor több média megjelenése van, és a többi, és a többi, és a többi. Most jelen pillanatban a szövetség tud ebben, és most maradjunk a női vonalnál, mert ugye férfi vonalon szaporó és a sikerek, meg egyáltalán a sportágnak az elismertsége meg tudja ezt hozni, de női vonalon van-e olyan megoldás, van-e olyan út, van-e olyan kollégád, aki abban tud segíteni, hogy azokat a személyiségeket a lányok közül, akik erre alkalmasak, akik tudják ezt csinálni, az élére állítjátok ennek a dolognak, és ezzel nagyobb népszerűségre tud szert tenni a sportág? Ugye ez részben van csak a mi kezünkben, tehát mármint, hogy itt a szövetséget értem, tehát az, hogy a saját felületeinken hányszor jelennek meg a lányok, milyen hírekről adunk számot velük kapcsolatosan, abban próbálunk abszolút az egyensúlyra törekedni, tehát akár hogyha a social media felületeinket nézzünk, akár a honlapot, tehát a női táborokról, a női mérkőzésekről ugyanolyan beszámolók készülnek, mint a férfi oldalról, tehát hogy ez az, amire mi nekünk van ráhatásunk. Nyilván abban lehetne még hova fejlődni, hogy tulajdonképpen sztárokat hozzunk létre a női jégkorunkban is. Vannak egyébként, mert mondjuk, hogyha nézzük Gasparics Fannit, vagy Huszák Alexandert, azért azt gondolom, hogy őket már, aki a jégkorunkat egy picit követi, azért tudja, hogy ők kik, vagy Kreis Emma, vagy most ugye a fiatalok közül Lízer Réka, tehát azért az ő nevüket, hogyha valaki követi a sportot, a jégkorong sportot, akkor azért valószínűleg tudja, hogy ők kik. És őket lehet példaképként állítani a fiatalok elé, mert ugye nálatok is az utánspótlás sportnak óriási szerepe van, és hát ezek a sportolók, akik sikeresek a saját sportágukban, nagyon sokat tudnak tenni azért, hogy a fiatalok, a gyerekek elinduljanak, és azzal a motivációval kezdjék el, vagy éppen csinálják a sportágat, ami kell ehhez. Abszolút, és szerintem azok is. Tehát, hogyha mondjuk Gasparics Fannit nézzük, aki amellett, hogy ugye a legmagasabb szinten jégkorongozott, akár a válogatottat, akár az észak-amerikai profiligát nézzük, most már ugye anyuka, egyébként nagyon komoly egyetemet végzett, ugye a BME-nek a mesterképzését is elvégezte, több nyelven beszél, ugye beszél oroszul, angolul tökéletesen, tehát hogy igazából ő
például egy tökéletes példakép arra, hogy hogyan lehet a profi sport mellett egyébként a civil életében is egy nagyon szép pályát befutni, úgyhogy azt gondolom, hogy igen, és ez igaz a többiekre is, tehát ugye Huszák Alexandra is játszott Oroszországban, játszott Svédországban, ugye Magyarországon sok csapatban, tehát hogy ők azt gondolom, hogy abszolút olyan fiataloknak tökéletes példaképek, akik mondjuk gondolkoznak azon, hogy milyen sportágat űzzenek. A jégkorong egy tökéletes példa erre, hogy lehet összhangban ezt a kettőt, tehát a civil életedet és a sportolói pályafutásodat építgetni. Most azt szeretném, hogyha egy teljesen személyes véleményt mondanál arról, amit szeretnék felvetni. Mi ugyanis a női sportban két dologgal küzdünk leginkább, hogyha sztereotípiákról van szó. Az egyik mondok néhány sportágat, úszás, strandröplabda, legyen kézilabda vagy atlétika, ahol az az első, hogy azt észreveszik, hogy a hölgyek gyönyörűek, hogy nagyon szép az alakjuk, hogy olyan fényképek készülnek világversenyeken, ami már súrolja az erotika határát. A másik véglet pedig az, amikor mondjuk a jégkorongban, vagy a labdarúgásban azt mondják, hogy úgy néznek ki, mint a férfiak, olyan durvák, mint a férfiak, nincs is bennük semmi nőiesség, és a többi. Tehát a két véglet között szerinted hogy lehet valahol egy ilyen középutat megtalálni, amikor nem az az első, hogy azt nézzük egy sportteljesítményben, hogy nőies, gyönyörű, hűha, vagy pedig, hogy férfias, és inkább ne is nézzük meg, mert hát ez minket nem is érdekel, miközben a fő dolog az a sport és a sportteljesítmény lenne, vagy lehetne. Sajnos ezt nagyon nehéz szerintem elválasztani, tehát jó lenne, hogyha csak a sportteljesítmény lenne az, ami az embereknek felkelti a figyelmét, de egyébként ez nem feltétlenül férfi-női különbség, hiszen hogyha azt nézzük, hogy ugye az NHL-be fejvédő nélkül mennek fel a bemelegítésre, illetve most már azért jobban figyelnek erre, de hogy ott is hát az volt a cél, hogy ugye a játékosoknak, akiken egyébként fejvédő van a mérkőzés során, hogy lássák az arcát, hogy néznek ki, milyen a haja, és ugye ez például azt is megakadályozza mondjuk, hogy a férfiaknál például teljes arcot takaró rácsot vagy plexit viseljenek, ami hát nyilván sokkal biztonságosabb lenne, hiszen sokkal kevesebb arcsérülés lenne, sokszor egész komolyak, hogyha egyébként ők is ugyanúgy hordanának teljes arcot védő felszerelést. De pont ez az indok rá, hogy azért nem, mert hogy akkor nem látszik az arcuk, nem látszik a mimikájuk, ami egyébként nem igaz, csak valamiért ez rögzült az emberekben. Tehát, hogy ha így nézzük, akkor ez igaz a férfi sportolókra is, csak ott egy picit kevésbé hangsúlyos, mint a nőknél, és igen, sajnos egyáltalán nincs igazuk abban, hogy a focisták vagy a női jégkorongozók is borzasztóan csinosak többségükben, tehát ők ugyanúgy profi sportolók elsősorban, az azt jelenti, hogy borzasztóan komoly edzésmunkát végeznek szárazon, jégen, vízben, hogyha vízilabdázók, és ettől ők ugyanolyan borzasztóan csinos sportolók egyébként, de valóban a sportteljesítményük kellene, hogy az első és legfontosabb legyen. Nem tudom, hogy valaha el fogunk-e ide jutni, hogy ez legyen a legfontosabb, és ne pedig az is számítson, hogy néznek ki. Akkor lépjünk ki egy kicsit Európába. Te a Nemzetközi Szövetségben komoly tisztséget viselsz régóta, sok mindent első kézből tudsz, látsz, ami ott történik. Van ott szándék arra, hogy ezzel kapcsolatban egy kicsit a helyzet javuljon? Vannak olyan kezdeményezések, olyan projektek, amik kifejezetten arra irányulnak, hogy a nők sportját és azokat a sztereotípiákat, amelyek ezzel kapcsolatosak, lebontsák, hogy segítsenek egy kicsit ezen a helyzeten? Én most nagyon optimista vagyok a Nemzetközi Szövetséget illetően, mert most nyár óta van egy új marketing kommunikációs igazgató,
akinek a lánya egyébként, mind a két lánya, de az egyik az komolyabb szinten, válogatott szinten jégkorongozik. Tavaly egyébként itt volt januárban az U18-as világbajnokságon, a magyar csapat ellen is játszott a kislány, úgyhogy most érzem azt először talán, hogy egy olyan ember került ebbe a pozícióba, akit tényleg érdekel az, hogy a női jégkorongot hogyan lehet egy következő polcra tenni, és itt most nem csak a játékszínvonaláról beszélek, mert azt gondolom, hogy azért az, hogy hova fejlődött a női jégkorong az elmúlt 20-25 évben, a játékszínvonalát tekintve azt gondolom, hogy megkérdőjelezhetetlen, és ez nyilván nem csak Észak-Amerikában, hanem azért most már Európa sok országában, köztük egyébként Magyarországon is, tehát azért, hogyha egy átcsoportos világbajnokságot nézünk, azért az már egy abszolút élvezhető és komoly szintű jégkorong. De valóban eddig az, hogy mennyi fókusz volt a női jégkorongon mondjuk a férfihez viszonyítva, abban azért nem álltunk olyan nagyon jól, tehát ott is ez nekem egy folyamatos küzdelmem volt ott is, a Nemzetközi Szövetségnél, hogy hogyan tudjuk ezt, tehát valahogy egy picit más irányból megmutatni a női jégkorongozókat, nem a férfi jégkorongnak a farvizén gyakorlatilag, hanem olyan specialitásokat, olyan különlegességeket megmutatni a női jégkorongból, ami a férfiben mondjuk nincs meg. Tehát akár mondjuk egy ilyen teljesen hétköznapi dolog, hogy mondjuk nyilván, ha egy férfi jégkorongozó apa lesz, az hát igen, született egy gyereke. De azért egy női jégkorongozónak, hogyha születik egy gyereke, és utána mondjuk visszatér jégkorongozni, az azt gondolom, hogy egy emberfeletti teljesítmény. Tehát, hogy ez például szerintem egy olyan dolog, amit érdemes lenne megmutatni közelebbről is, és kihangsúlyozni, hogy ebben milyen borzasztó sok plusz energia van, hiszen neki amellett, hogy már maga a szülés, hogy szülő valaki egy gyereket, az már egy óriási teljesítmény, és hogy onnan vissza tud térni arra a szintre, ami profi és a korábbi pályafutásában jellemezte. Azért nem engedném el ezt a mondatot, amit most mondtál, hogy a férfi jégkorong farvizén, mert hogyha visszatérünk itt a beszélgetés elejére, és arra gondolunk, hogy a srácok mennyire segítettek sok esetben téged azért, mert lányként beálltál közéjük, és esetleg nyilván kaptál pofonokat, de hát azért helyenként óvtak, védtek is, hogy szerinted ugye a mi jégkorong válogatottunk, a férfi jégkorong válogatottunk elképesztően népszerű, és a közönség, amelyik kijár a válogatott mérkőzéseire pedig egy hihetetlenül jó közönség, értő, jó hangulatú, támogató, segítő. Van arra szerinted bármilyen lehetőség, hogy ezt a fajta közeget fel lehessen használni arra, hogy összekötve szurkoló férfi jégkorong, női jégkorong együtt emelni ezt a dolgot, és ezáltal a hölgyeket arra a polcra, ahol a férfiak is vannak? Szerintem lehet segítség, igen, tehát ebben nagyon igazad van, hogy szerintem egy fantasztikus szurkolótáborunk van, tehát abszolút mentes mindenfajta erőszaktól, negatív dolgoktól, tehát tényleg csak szuperlatívuszokban lehet beszélni a magyar jégkorongnak a szurkolótáboráról, és azért részben amikor az utolsó hazai világbajnokságot rendeztük 2019-ben, amikor ugye feljutottak a lányok az átcsoportba, ott azért megmutatkozott, hogy azért van átjárás, hiszen ott azért volt 3 olyan teltházas mérkőzés, ahova azért már nem csak a szülők meg a barátok jöttek el, hanem jöttek olyanok is, akik egyébként lehet, hogy korábban nem is láttak női jégkorongot, hanem egyszerűen amiatt, hogy érezték, hogy ez most egy olyan pillanat, ahol számítani fog a lányoknak is, hogy mondjuk egy teltházas csarnokban tudnak játszani, ahol mindenki azért kiabál és örjön, hogy ők sikeresek legyenek. Úgyhogy ott azért ez megmutatkozott, és hát nagyon bízunk benne, hogy ugye most majd megint hazai világbajnokságot rendezünk tavasszal, áprilisban, és nagyon bízunk benne, hogy azok, akik akkor kijöttek, vagy esetleg azok, akik azóta csatlakoztak a jégkorong szurkolótáborához, azok közül olyanok is kijönnek, akik egyébként mondjuk nem járnak női mérkőzésekre. Egy utolsó kérdés. Évek óta készülnek azok a tanulmányok Magyarországon is, amelyek megmutatják, hogy mennyire alulreprezentáltak a női sportolók a sportmédiában, és az ilyen projektek, aminek a keretében például mi is most beszélgetünk, próbálnak annak érdekében tenni, hogy ezek a dolgok felszínre kerüljenek.
Mennyit találkozol te ezzel? Van már elég ilyen segítség, vagy ilyenfajta kezdeményezés, vagy azért még ráfér a női sportra az, hogy ezzel többet és többet foglalkozzunk? Abszolút ráfér, tehát szerintem, hogyha most nyilván én nem tudok pontos számokat, de azért, hogyha arányokban nézzük, hogy mennyit jelennek meg női sportolók, meg mennyit férfiak, akkor biztos, hogy a női sport az még mindig alulreprezentált. Nekem van egy érdekes meglátásom, nem tudom, hogy igazam lesz-e vagy sem. Én azt látom, hogy a gyerekeim generációja, ők ugye 22, 20 és 18 évesek most, náluk már egyáltalán nem látom azt a fajta különbségtételt, hogy mire képes egy nő és mire képes egy férfi. Tehát, hogy én azt látom, hogy náluk teljesen természetes az, hogy egy nőből is lehet bármi. És ez nyilván, hogyha ezt most nyilván a civil életre is értem, de ugyanez én azt gondolom, hogy amikor majd ők lesznek idősebbek, és az ő korosztályuk fog vezetői pozíciókba kerülni, vállalatok élére, akik szponzorálnak majd esetleg sportokat, vagy bármilyen más olyan pozícióba, ami tud azon segíteni, hogy a női-férfi sport megkülönböztetése az teljesen eltűnjön, akkor én azt gondolom, hogy ez valahol magától egy ilyen természetes folyamatként is be fog következni. Remélem, hogy azért ez hamarabb is megtörténik, de én azt látom, hogy ha máskor nem, akkor az ő generációjuk már meghozza majd ezt a változást. Mondja ezt egy 3 gyermekes édesanyja, a Magyar Szövetség elnöke, a Nemzetközi Szövetség elnökségi tagja, és 6 világbajnokságon részt vett sportoló. Nagyon köszönöm, Zsuzsa, hogy mindezt elmondtad. Köszönöm szépen a meghívást. Köszönjük, hogy velünk tartottál ebben az epizódban, és köszönjük Kolbenhelyer Zsuzsannának, hogy megosztotta velünk gondolatait és tapasztalatait a női sportolók médiabeli megjelenéséről és a sportirányítás felelősségéről. A Power projekt célja, hogy elősegítse a szemléletváltást a sportmédiában, és hozzájáruljon egy olyan sportkultúrához, ahol a női sportolók teljesítménye, szakmaisága és értékei méltó figyelmet kapnak. Ha szeretnél többet megtudni a projektről, a kapcsolódó kutatásokról és ajánlásokról, látogass el a projekt-power.eu oldalra. Ne feledd, a sport jövője az egyenlő lehetőségeken, a tudatos kommunikáción és a felelős döntéseken múlik. Találkozzunk a következő epizódban.